Relatíve nem túl régi intézmény a lakáspiacon, a lakásleasing. Mit érdemes tudni erről? Így igaz. Azt lehet mondani, hogy 2006-os év volt az első, hogy már év elejétől év végig, tehát egy teljes évet lezárt a lakásleasing piac is. Ugye tavaly előtti évben, olyan október környékén jelent meg a piacon, hatalmas várakozások voltak, még nagyobb reklámok, és azt lehet mondani, hogy az érdeklődés is nagy volt. Az érdeklődés továbbra is megmaradt nagy, viszont a gyakorlatban én azt mondanám, hogy talán egy picit túlbecsült a szerepe a leasingnek. Tehát hallottam olyan nem is közvéleménykutatásokat, hanem statisztikai adatokat, ahol akár 10%-ra is tették ezt a lakásfinanszírozás összvolumenében a lakásleasinget. Én ezt azt mondom, hogy a gyakorlatban aki ügyfelekkel találkozik, az látja, hogy ez mondjuk 1-2%-nál nem igazán több. Jelenleg inkább az érdeklődés maradt meg, hiszen ugye sokan azzal azonosítják, hogy ez azt jelenti, hogy önerő nélkül, akinek nincs önereje, és nem tudják azt, hogy azok az ügyfelek nem is tudják azt, hogy jövedelem is kéne legyen ahhoz, megfelelő jövedelem, amiben belefér a leasingdíj, hogy ezt 0%-os önerővel meg tudja vásárolni az állított ingatlan. Mielőtt belemennénk a részletekbe, kiknek kínál és milyen megoldást a lakásleasing? Többféle célcsoportnak is, tehát elképzelhető most már, pontosan azzal, hogy megvolt már az egyéves periódus, egyre inkább fejlődtek a leasing termékek is, most már elképzelhető annak is a lakásleasing, akinek van jövedelme, illetve most már teljesen úgynevezett tisztán fedezett alapon, tehát mindenfajta jövedelemigazolás nélkül is elképzelhető a leasing, ott viszont már kell rendelkezni egy legalább 20%-os önerővel új lakások esetén, használt lakások esetén pedig ez még nagyobb, egy legalább minimálisan 35%-os önerőt jelent, és inkább azt mondom, hogy az első számú célcsoport az még mindig a magas jövedelemben rendelkező ügyfelek. Tehát például mondanék, csak nem akarom untatni számokkal, mondjuk egy 15 milliós új lakás vásárlásához azért legkevesebb egy 170-180 ezeres nettó fizetésre van szükség az igénylőnél, hogy ez sikeres is legyen ez az igénylés. Említette a vásárlás kifejezést, akkor ha jól értem, itt praktikusan ez egyfajta halasztott adásvétel, aminek a pontos technikai részleteibe megkérem, hogy javasson be bennünket, mert tételezzük föl, hogy a nézők nagy többsége nem tudja. Pontosan, és nagyon-nagyon fontos kérdés, hiszen nem vásárlásról van szó, hanem maga a leasing cég fogja megvásárolni, és ő lesz az, aki ezt majd továbbadja a futamidő lejártával az ügyfélnek. Milyen lakást? Én választom ki a lakást, mint potenciális ügyfél. Így igaz. Hát én megmondom, hogy szeretném ezt és ezt a lakást. Nem pedig létezik egy portfólió, amit a leasing cég kínál, és abból választhatok, hanem én kiválaszthatok egy akárhol lévő lakást, és a leasing céghez fordulok. Mi történik eztán? Igen, most már kiválasztott. Tehát az elején történt így a finanszírozás, hogy megvolt a portfóliója a leasing cégnek, és azok közül, a lakások közül, azok szinte kizárólag új lakások voltak, lehetett választani, és akkor azt finanszírozta a leasing cég, úgyhogy ő volt a tulajdonosa, és ön pedig fizette a leasing díjat. Most már ön is kiválaszthatja az új lakást, akkor felveszi a kapcsolatot a leasing céggel, ők kötik meg majd az adásvételi szerződést, tehát az ő nevükön lesz az ingatlan. Ön igazából tulajdonképpen a gyakorlatban nem is fog szerepelni a tulajdoni lapon, tehát az nem fog feltűnni, hogy önnek van egy ilyen vagyontárgya, hiszen nincs is, mert nem tulajdonos. Nyilván az adóhatóságnak sem fog feltűnni. Így igaz, és igen, pontosan, ez sokaknak egy előny is lehet akár. De áll az ászlóút, hogy ez majd az enyém lesz, hiszen én fizetek érte, ha közvetett módon is. Igen, nagyjából azt lehet mondani, hogy gyakorlatilag azért az öné. Tehát most nem, az elején volt inkább, hogy engedélyt kell persze kérni, hogyha valaki kiadja ezt bérbe, például engedélyt kellett kérni a leasing cégtől. Most is, hogyha engedélyt is kell kérni, azért sokkal inkább hozzájárulnak, tehát gyakorlatilag ön lesz a tulajdonosa. Tehát a hasznosítás, a rendelkezés joga ugye csak bizonyos értelemben korlátozott, hiszen el nem adhatom, addig, ameddig ki nem fizettem teljesen a leasingdíjat, de közben ugye használhatom. Akad benne, élhet benne, fizetheti ugye a számlákat, ami az ingatlan fenntartásához szükséges lesz. Mi van akkor, hogyha menet közben az ember, hát talán nem legszerencsés kifejezés, hogy meggondolja magát, a körülményei, az életkörülményei úgy változnak, hogy ki kell, hogy szálljon. Ki tud szállni a lakásleasingba? Ezt most a jelenlegi állapotban azt lehet mondani, hogy 3 évig nem tud kiszállni. Tehát 3 évig
köti a leasing szerződése úgy, hogy nem tudja fölmondani, illetve hát föl tudja mondani, hogy ki tud szállni, csak akkor elveszti a tulajdonjogát, és igazából nem fog kapni semmit a pénzét. A harmadik év után ki tud szállni, szerződés szerint is, viszont a fennmaradó tőketartozás 3%-át kell kifizesse, ami, ha összehasonlítjuk a hiteltermékekkel, akkor az jóval magasabb összeg. Tehát igazán pontosan azért találták ki ezt a konstrukciót, hogy ne az legyen, hogy aki önerő nélkül szeretne finanszíroztatni, akkor rögtön már a futamidő elején valamikor ki fog ebből szállni, hiszen az nem lenne akkora üzlet, igazából senkinek se, a leasing cégnek különösen nem. Hiteleknél ott sokkal-sokkal könnyebb, tehát ez az egyik legnagyobb hátránya a lakásleasingnek. Magyarán nehezen forgalomképes. Nem mondható, hogy teljesen forgalomképtelen, de a forgalmazása, mint vagyoni értékű jognak az átruházása nehézkes? Mondhatjuk ezt, hogy nehézkes, igen, az átruházás. És hát, hogyha át szeretnénk ruházni, hogy más fizesse a leasing díjunkat, úgy, mint például az autó leasingnél, hogy más fogja fizetni, ott ugye újra egy adós minősítés kell annál az ügyfélnél, hogy vajon ő ezt tudja fizetni, tehát ott meg kell nézni, hogy ki az a személy, nem mindegy, hogy ki fogja megvásárolni, de ezt mondom, a 3 évig semmilyen esetben sem teheti meg a leasingbevevő, a harmadik év után teheti meg, és az is egy szerződésmódosítási díj lesz, ahol a 3%-át ki kell fizesse a fennmaradó tőketartozásnak. Adósról, adós minősítésről, leasingdíjról, fizetési kötelezettségről beszélünk, adódik a kérdés, hogy mi a különbség a lakásleasing és egy lakáshitel között. Igen, az egyik legnagyobb különbség, ami a lakásleasing előnyére mondható, új lakásoknál, hogy olcsóbb tud lenni a leasing, mint a hitel. Amellett, hogy ugye egy 100%-os arányt meg lehet finanszíroztatni a leasing céggel, ami azért nagyon ritka a lakáshiteleknél, hiszen a lakáshiteleknél megállapít az értékbecslő egy úgynevezett hitelbiztosítéki értéket, és annak a 100%-át szokta általában jövedelem alapon finanszírozni, és a maradék rész, tehát az elveszett 10% az pedig csak akkor finanszírozható, hogyha egy pótfedezet is be van vonva. És lakásleasingnél nem, ott a vételának a 100%-át megfinanszírozza a leasing cég, és azáltal tud olcsóbb lenni, hogy a leasing cég ugye nagyon fontos azt is tisztázni, hogy csak áfás, új lakások esetén csak áfás árról beszélhetünk, és itt pedig a leasing cég az áfát rögtön vissza fogja igényelni, ezáltal nekünk olcsóbb lesz a havi leasing díjunk, amit fizetünk, hiszen a kamat és a kezelési költség részre nem kerül áfa, csak a tőke részre. Ezzel tud olcsóbb lenni, mint a hitel. Aminek esetleg még hátránya lehet ennek a konstrukciónak, hogy minden hónapban, hogy a tőkerész egy picit növekszik, ezáltal a leasingdíjunk egy picivel növekszik minden hónapban, de valóban csak pár száz forinttal.